Aréna, Magyarország egyik legtöbbet idézett rádióműsora. Várja Önt a stúdióban Süle András, az Európai Kórházi Gyógyszerészek Szövetségének elnöke, a Péterfi Kórház főgyógyszerésze. A műsor támogatója a Hold. Meghozzuk a döntést befektetéseiben. Hold.hu. Segítse Ön is munkánkat azzal, hogy feliratkozik csatornánkra. Köszöntöm az Inforádió hallgatóit, az Aréna vendége Süle András, az Európai Kórházi Gyógyszerészek Szövetségének elnöke, a Péterfi Sándor utcai kórház főgyógyszerésze. Én Herceg Zsolt vagyok. A beszélgetést felvételről hallják, a műsort pénteken délelőtt 11 órától rögzítettük. Jó napot kívánok, köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat. Jó napot kívánok, köszönöm a meghívást. Milyen gyógyszerekből fogy a legtöbb manapság, és talán az a legérdekesebb, hogy mire lehet ebből következtetni az egészségügyi állapotunkra, a különböző tendenciákra vonatkozóan? Én azt gondolom, hogy az a kérdés, hogy mely gyógyszerből fogy a legtöbb, ez egy jelentős szezonalitást mutat, nagyon függ attól, hogy mely évszakban, mely hónapban vagyunk. Most így február táján leginkább a felső légúti panaszokkal fordulnak a páciensek, akár a gyógyszertárakhoz, illetve az orvos kollégákhoz is. Ilyen értelemben akár a különböző orrcseppek, orrsprék, láz- és fájdalomcsillapítók, azok, amelyek ebben az időszakban a legnagyobb mértékben fogynak. Ez aztán majd, ahogy a tavasz felé közeledünk, át fogja adni a helyét a különböző allergia elleni készítményeknek, amikor a pollenek majd megjelennek a légtérben. Nyáron pedig általában a házi patikák átadják a túlsúlyt a pihenéshez, a nyaraláshoz kapcsolódó készítményeknek, akár a gyomorbélpanaszok kezelésére szolgáló készítményekre gondolok itt, a napégés elleni készítményekre, és így tovább. Összességében akár hazai, akár európai vagy globális szinten nő a gyógyszerfogyasztás? Szintén adódik a kérdés, hogy ez mire utal. Egyre többet vagyunk betegek, vagy ez egy jó hír, hiszen fejlődést mutat, hogy egyre több betegségre van gyógyszer? Én úgy gondolom, hogy az állítás mindkét fele egyébként igaz, és az ellentmondás csak látszólagos a két tagmondat között. Ha az arányokat nézzük, vannak olyan gyógyszer területek, hatástani csoportok, amelyekben a felhasználás mértéke egyébként stagnál vagy kismértékben csökken, de általában azt látjuk, hogy a globális helyzet azt mutatja, hogy a felhasználás mértéke nő, különösen a vény nélkül kapható készítményeknél. Ez Európában, az Egyesült Királyságban és az Egyesült Államokban különösen azt gondolom, hogy egy figyelmet igénylő trend, annál is inkább, hogy ez a fajta öngyógyszerelés, ez nem veszélytelen. Bizony, hiszen rengeteg vitamint és étrend kiegészítőt is eszünk. Mondhatnám, hogy szedünk, de inkább eszünk, ha már ekkora mennyiségről van szó. A szakma szerint szükségünk van ezekre? Ezek tényleg felszívódnak? Ezek tényleg hatnak? Mert a reklámok szerint igen. Ha szigorúan gyógyszerészeti, gyógyszerhatástani szempontból vizsgáljuk ezt a kérdést, akkor a felszívódás, mint probléma, én azt gondolom, hogy nem merül fel, tehát természetesen ezek főleg amelyek gyógyszerként kerülnek forgalomba, megállják a helyüket abban a tekintetben, amilyen állításokat a forgalmazó tesz velük kapcsolatban. Ugyanakkor azt szeretném itt is hangsúlyozni, ami ezen készítmények dokumentációjában is szerepelni szokott, hogy nem feltétlenül helyettesítik a változatos étrendet, az aktív életmódot, a jó értelemben vett egészségtudatosságot. Tehát ilyen értelemben egy kellően változatos étrend, megfelelő mennyiségben fogyasztott zöldség, gyümölcs legalább annyit hozzá tud tenni sok esetben az egészségünkhöz, mint akár a nagy mennyiségben fogyasztott étrendkiegészítők. Ha túl sok vitamint szed be az ember, abból is nagy baj lehet. Ugye nekem volt egy ismerősöm, aki a kisbabájának D-vitamint adott, de elnézte a mennyiséget, és annak többszörösét adta be. Nagyon nagy baj nem lett belőle, de nem volt őszinte az orvos mosolya. Ez így van. A különböző
Nyilván részben a különböző multivitamin készítmények, de egyébként, ha nem is a vitamin tartalom, de hatóanyag tartalom miatt például a különböző megfázás ellen alkalmazott készítményeket is hozhatnánk itt példaként, hogy vannak azért olyan hatóanyagok, amelyek túladagolása nem nagyon nehéz. Például? Például a vitaminok közül az úgynevezett zsírban oldódó vitaminokat szokták említeni, ez az A, D, E és K vitaminok, amelyeket túl lehet adagolni, és a vesén nem ürülnek, tehát ilyen értelemben a szervezet nehezebben kompenzálja egy adott esetben túl dozírozott helyzetet. Egyéb vitaminokkal azért lényegesen biztonságosabb a helyzet, viszont a megfázás ellen használatos készítmények esetében például a paracetamol egy olyan hatóanyag, aminek a túladagolása az viszonylag könnyen megtörténhet, főleg, hogyha egyszerre próbál egy más védjegyzet néven lázcsillapítót, meg egy másik védjegyzet néven egy forró italt fogyasztani a beteg, akkor az például egy májkárosodással is fenyegető állapotot idézhet elő. Erről a patikus szól az embernek, ugye? Tudja, amit nem is kérdezem, mondom, én egyszer magamon próbáltam egy ilyen emberkísérletet, egyszerre váltottam ki egy ilyen lázcsillapítót és egy amolyan hasonló hatóanyagú szert. Nagyon szigorúan mondta nekem a patikus, hogy ugye nem mind a kettőt magának viszi, vagy nem egyszerre fogja használni. Tehát most már szólnak, ugye? Egyértelmű, és ezért is fontos azt hangsúlyozni, hogy miért is érdemes, hogy gyógyszerésztől vásároljunk gyógyszert. Nagyon sok mindent hallunk még a reklámokban, kíváncsi vagyok, hogy ezek csak reklámszlogenek, azokkal sincs baj, de inkább tudományos innovációk-e. Lágy zselatin. Azt mondják, hogy nagyon gyorsan felszívódik, illetve mondják a hosszú felszívódást is a különböző hirdetésekben. Szóval ezek reklámszövegek, vagy valós tudományos innovációk? Ezek teljes egészében valós innovációk. Talán a köztudatban kevésbé él a gyógyszerészetnek és a gyógyszerfejlesztésnek ez az ága. Általában, hogyha gyógyszerészetről, gyógyszerfejlesztésről hallunk, akkor vegyületekről, molekulákról, szerkezeti képletekről és a régi kémiaórákról kezdünk el gondolkozni. Őszintén ígérem önnek, hogy ez most nem fog megtörténni. És a mosolyunk ritkán őszinte, hogyha ezekre a régi emlékekre gondolunk vissza. Ezzel párhuzamosan azonban nem csak az a lényeg, hogy az adott vegyület, az hogyan működik a szervezetben és mit csinál, de hogy eljut-e oda, ahol azt a hatást ki kell fejteni, meddig van ott, ahol azt a hatást ki kell fejteni, vagy éppen, ha ez a hatóanyag a vérben oszlik el, akkor milyen hosszan van jelen hatásos mennyiségben a vérkeringésünkben. Ezt a gyógyszerkutatásnak az úgynevezett gyógyszertechnológia ága és fejlesztési irányai tudják biztosítani. Ez köszön vissza abban, amit én a gyógyszerreklámokban nagyon gyakran hallok, hogy nem is annyira azt hangsúlyozzák, hogy hatékony az a gyógyszer, ettől még nyilván lehet az, hanem hogy nagyon gyorsan hat. Mintha azt üzennék az embereknek, hogy majdnem egy reklámszöveget idéztem, nincs idejük szenvedni, nem érünk rá, kap be gyorsan ezt a gyógyszert, fél óra alatt elmúlik. Egyébként ennek a gyógyszerészek örülnek, hogy így a hatásmechanizmus tempója ennyire felpörgetett? Részben igen, hiszen például egy fájdalomcsillapító esetében egyértelmű előnye van annak, hogyha az a hatás az gyorsan kifejlődik, de vannak úgynevezett szájban széteső tabletták, amelyhez még csak víz sem kell, vagy folyadék sem kell, hogy be tudja venni a páciens. Migrén kezelésében, különböző pszichiátriai betegségek kezelésében gyakoriak ezek a gyógyszerformák. Nagyon hamar el tudjuk érni a hatást. De legalább ennyire fontosak a másik típusú megoldások, amit említett az imént, a hosszú hatású vagy elnyújtott hatású készítmények. Ezekről azt kell tudni, hogy ezek révén tudunk például olyan gyógyszereket előállítani, amelyeket nem 4-szer kell bevenni egy nap, hanem mondjuk elég reggel egy tablettát vagy kapszulát bevennünk belőlük. Kórházi gyógyszerész, de mi a különbség a kórházi gyógyszerész és a patikus között? Végzettségben akár, vagy feladatban, felelősségben? Végzettségben nem sok, ugyanazt az egyetemet végezzük, ez ugye az Orvostudományi Egyetemek gyógyszerész karai. A szakképzettségben, tehát ez a posztgraduális képzés, vagy az egyetem után végzett szakgyógyszerészi képzésben a
alapellátásban, vagy közforgalomban, vagy patikákban dolgozó kollégák egy másik szakosodást végeznek, mint a kórházban dolgozó gyógyszerészek. Feladataink egyébként részben átfednek, részben pedig nagyon különbözőek. Ami átfedő feladat, az magukkal a termékekkel való foglalkozás. A kórházi gyógyszerésznek is alapvető feladata, hogy azok a gyári gyógyszerkészítmények, azok rendelkezésre álljanak megfelelő időben, megfelelő helyen, mennyiségben, illetve az úgynevezett magisztrális gyógyszerkészítményeket is mi állítjuk elő a kórházakban. Ezek azok az egyénre szabott gyógyszerek, amelyek különleges receptek alapján helyben készülnek, helyben állítjuk elő őket. Itt egy olyan különbség mutatkozik még a hagyományos gyógyszertárak és a kórházak között, hogy mi a kórházakban nem csak kenőcsöket, szemcseppet, kapszulákat állítunk elő, hanem úgynevezett intravénás készítményeket is, infúziókat, injekciókat, amelyek hát a kórházi ellátás speciális területeit jelentik. Ezek közül is talán kiemelném a daganatellenes kezelésekben alkalmazott úgynevezett citosztatikus keverékinfúziókat. A kórházi gyógyszerész az egészségügyi ellátó szakszemélyzettel, nem a beteggel közvetlenül működik együtt és van kapcsolatban, ugye? Vagyis is? Mind a kettő. Az elmúlt, azt mondhatom, hogy körülbelül 8-10 évben látunk egy olyan változást Európa szerte egyébként, ami a kórházi gyógyszerészek úgynevezett klinikai fordulatát mutatják. Egyre inkább követve az angolszász országok gyakorlatát, a kórházi gyógyszerészek egyre mélyebb szerepet vállalnak a közvetlen betegellátásban is. Ennek hátterében leginkább az látható, hogy a rendelkezésünkre álló gyógyszerkincs oly mértékben bővül, és a készítményeknek a hatástani mechanizmusa úgy válik egyre bonyolultabbá, hogy muszáj, vagy nagyon előnyös legalábbis, hogyha egy kifejezetten gyógyszerhatástani jártassággal rendelkező személy a kórházi tartózkodás során is végigköveti a beteg gyógyszeres kezelését, és nem csak egy-egy szakirányból speciálisan tekintünk a betegre, tehát nem csak a szívével kapcsolatos problémákra tekintünk, meg a gyomor-bélrendszerével kapcsolatos problémákat tekintjük, hanem a beteget egészként, az ő valamennyi gyógyszeres kezelését egyszerre tesszük mérlegre, és hangoljuk össze úgy az általa szedendő gyógyszereket, hogy azok egymással ne lépjenek olyan kölcsönhatásba, amely adott esetben káros lehet. Ez személyes kontaktust is jelent a kórházi gyógyszerész és a beteg között? Így van. Jobb néha élő embert is látni, mint csak kartonokat és fájlokat, igaz? Teljesen így van. Annál is inkább, hogy amikor a beteget fölvesszük egy kórházi osztályra, akkor a gyógyszerésznek az első dolga vele szemben az, hogy az úgynevezett gyógyszeranamnézis, tehát a szedett gyógyszereknek a listáját fölveszi, és ez már egy személyes találkozás a beteggel, illetve az ő hozzátartozóival, és ezen személyes beszélgetés során rengeteg olyan kérdés fölmerül, ami egyébként a későbbi terápiás döntéseket nagyban tudja segíteni. Egyre nagyobb baj a világban az, ezt a laikusok is tudják, hogy a baktériumok ellenállnak az antibiotikumoknak. Ilyenkor szoktunk mi laikus riadalommal szuperbaktériumokról beszélni. Ha egy röpke engedékeny pillanatig elfogadja ezt a nem szakszónak minősülő kifejezést, akkor mitől lesz szuper egy baktérium, a mutációtól? Tulajdonképpen azt mondhatjuk, hogy igen. Teljesen egyetértek abban, hogy talán nagyon riasztó ez a kifejezés, és esetleg olyan mértékű riadalmat kelt, ami nem feltétlenül indokolt, de tény, hogy egyre nagyobb azon baktériumoknak az aránya, amelyek az ismert antibiotikumaink többségével szemben ellenállóak. Ez egy probléma, egy nagyon komoly probléma, és a szakembereknek ezzel foglalkozni is kell. Ami a hallgatókat talán érdekli ezzel kapcsolatban, az egyrészt az, hogy a felelős antibiotikum alkalmazás az kulcskérdés abban a tekintetben, hogy ezeknek a szuperbaktériumoknak a terjedését és jelentősebb térnyerését gátoljuk, vagy lassítsuk legalábbis. A kórházi szakembereknek pedig azért fontos, mert
ezek a szuperbaktériumok tudnak nem megelőzhető kórházi fertőzést is okozni. Ezekről még beszélünk, de akkor értsük meg az ellenség, a szuperbaktérium működési elvét, hogy ha egy baktériumból szuperbaktérium lesz, akkor nem elvárható a gyógyszertudománytól, hogy viszonylag gyors tempóban gyártson hozzá egy új szuper antibiotikumot. Kicsit elkényeztetett bennünket ilyen szempontból a koronavírus járvány, kitört egy szörnyű pandémia, rengeteg szenvedést, áldozatot okozott, de bizonyára sokat is tanultunk belőle, például azt, hogy félelmetes és imponáló gyorsasággal lettek oltóanyagok. A szuperbaktérium antibiotikum vonatkozásában ez nem elvárható? Elvárható, ugyanakkor azt azért aláhúznám, hogy a védőoltás az a megelőzésnek az eszköze. A kialakult fertőzés esetében a vírusok ellen hatószerekkel sokkal kevésbé kényeztetett el minket a tudomány, és nem azért, mert nem szerette volna, hanem jóval nehezebb a már kialakult problémát meggyógyítani. A rezisztens, tehát ellenálló antibiotikumok ellenálló mikrobák, kórokozók esetében azt kell látni, hogy ezek egyfajta evolúciós folyamatként, csak nagyon gyors evolúciós folyamatként alakulnak ki a környezetünkben, itt akár hónapokra, évekre gondolok, tehát nem évtizedek, évszázadok vagy évmilliók hosszú idejére, hiszen amikor van egy fertőzés, ahol nagyon sok baktérium van mondjuk egy élő szervezetben, például egy emberben, és adunk neki valamilyen antibiotikumot, akkor az arra érzékeny része ezeknek a baktériumoknak elpusztul, relatíve gyorsan. Viszont vannak olyan egyedek ebben a sokaságban, akiknek az érzékenysége valamilyen mutáció, egyéni változékonyság miatt vagy kisebb, vagy akár teljesen érzéketlenek az antibiotikumra, és azzal, hogy például nem elég ideig alkalmazzuk az antibiotikumot, ők megmaradnak, a többieket pedig elpusztítottuk, tehát hirtelen nekik nagyon nagy tér nyílik arra, hogy már ők legyenek az egyeduralkodók abban a populációban. És ez innentől kezdve egy ördögi kör, hiszen több lépésben mi magunk segítünk kiválasztani az ellenálló törzseket, és utána már ők lesznek az egyeduralkodók, és még ellenállóbbak lesznek. És ha nem felelősen alkalmazzuk az antibiotikumot, tehát nem jókor és jó ideig, akkor sajnos nagyon sokat tudunk rontani ezen a folyamaton. A humángyógyászatban ezt az orvos dönti el. Az orvosban bízunk. Majd azt írja fel, amire nekem szükségem van, és annyit ír fel, amire nekem szükségem van. Régebben túl sok antibiotikumot írtak fel az orvosok, és most van ebben kedvező változás. Én egyébként alkalmi betegként azt érzem, 20-30 évvel ezelőtt simán kaptam antibiotikumot, most azt mondja az orvos, hogy nem. Ez így van, jelentősen szigorodott az antibiotikum alkalmazás az elmúlt pár évben. Azzal párhuzamosan, hogy az antibiotikum rezisztencia ilyen jelentős méreteket ölt, igen komoly változások következtek be abban, hogy hogyan alkalmazzák az intézmények és az orvosok az antibiotikumot a gyakorlatban. De ezt talán a hallgatók számára is fontos hangsúlyozni, hogy akár ha csak a saját magunk történetében 10-15 évre visszamenőleg gondolkodunk, egy egyszerű felső légúti tünetre, megfázásra, de ad abszurdum még influenza-szerű tünetekre is szinte egyértelmű volt, hogy antibiotikus kezelést is kapott a beteg. Pedig az hatástalan, és ezért szúrom ide, képzelje el, néhány évvel ezelőtt egy európai parlamenti jelentésben látott ez napvilágot, az európaiak 44%-a nem tudja, hogy az antibiotikum hatástalan a megfázás ellen, szóval van még teendő a felvilágosítás terén. Rengeteg teendő van, és ezért is örülök, hogy például ma itt tudunk beszélgetni, hiszen én úgy vélem, hogy ebben a médiának és a sajtónak is jelentős szerepe van, hogy tudatosítsuk a hallgatókban azt, hogy mire jó egy antibiotikum, és viszont mire nem. És a vírusok által okozott fertőzésekre, így egyébként a koronavírus fertőzése sem gyógymód, gyógyír az antibiotikum. Akkor se szedjük be, hogyha marad otthon, ugye? Mert marad néha otthon,
Nekem is volt egy idős rokonom, aki addig szedte, amíg volt a dobozban, akkor is, ha 7 szemet kellett beszedni. Egyértelműen egyet tudok érteni. Ezért is hangsúlyoztam az imént, hogy fontos addig szedni az antibiotikumot, amíg annak az előírása szól. A túl hamar abba hagyott antibiotikum fokozhatja a rezisztenciát, a túl sokáig alkalmazott antibiotikum egyéb mellékhatásokkal járhat, például gyomorbélpanaszokkal, illetve, amit még fontos hangsúlyozni, hogy a megmaradt gyógyszerek saját hatáskörben történő tapasztalati alapú használata az hordoz rizikókat, főleg, hogyha esetleg családtagok között, szomszédok, barátok között is gazdát cserélnek ilyen megmaradt gyógyszerek. Az a tény önmagában, hogy valamilyen tünetegyüttesre egy bizonyos embernél működött egy gyógyszer, egyáltalán nem feltétlenül jelenti azt, hogy hasonló tünetek esetében más valakinél is működni fog, hiszen lehet, hogy más okozta ugyanazokat a panaszokat. Ráadásul ezek meglehetősen kemény szerek. Ugye én egyszer kaptam egy antibiotikumot, mindig elolvasom ezt a szép sajtpapírt, amit beleraknak. Egy ilyen mondat volt benne, hogy helytelen szedés esetén a személyazonosság érzetének elvesztésével járhat az alkalmazása. Ilyet még nekem nem mondtak soha, szóval vigyázzunk az antibiotikumokkal, de vigyázhatnának azok is, akik az állattenyésztésben és az állatgyógyászatban dolgoznak. Ugye a 90-es évek elején dolgoztam néhányszor állattartó telepeken, nyakrafőre adtuk az antibiotikumot, például szarvasmarháknak. Így van. Én azt gondolom, hogy a már említett ellenálló baktériumtörzseknek egy jelentős hányada épp azért alakult ki, vagy alakulhatott ki, mert az állattenyésztésben és az állatgyógyászatban sem volt felelős az antibiotikum alkalmazás. Az Európai Unióban szerencsére már jó pár éve előírás az, hogy a növendékmarháknak, egyéb állatoknak a testtömeg gyarapodása érdekében már nem szabad, tilos antibiotikumot alkalmazni, és csak és kizárólag igazolt fertőzés esetén használhatunk állatok esetében is antibiotikumot, de azt is ezzel párhuzamosan látni kell, és talán a hallgatók számára ez is egy fontos információ, hogy az ellenálló baktérium az nem az egyénnek a tulajdonsága. Tehát attól még, hogy mondjuk mi itt az Európai Unióban felelősen használjuk az antibiotikumokat, attól még, hogy én, mint személy, vagy ön, mint személy egész életében úgy és addig és akkor szedte a gyógyszert, amikor ez elő volt írva, az ellenálló képesség az a baktériumnak a sajátja, és a baktérium fogja tovább örökíteni az utódai számára ezt az ellenálló képességet. Tehát ha a földgömb bármely más sarkában előállítódik, vagy létrejön egy ellenálló törzs, nem feltétlenül fog ő határokat ismerni, és mi magunk is akár megfertőződhetünk olyan ellenálló baktériummal, ami nem is feltétlenül a közvetlen környezetünkben jött létre. A szuperbaktérium akkor tulajdonképpen ugyancsak laikus megfogalmazással ugyanúgy képes egyfajta globális járványt okozni, mint a koronavírus? Egyértelműen, és azt gondolom, hogy nagyon sok infektológiával, tehát fertőző betegségekkel foglalkozó szakember ezért is figyelmeztet gyakran arra, hogy a globalizációval, az utazás egyre könnyebbé válásával megnő az esélye annak, hogy vándorolni fognak ezek a kórokozók is, és ha mondjuk egy olyan törzs jön létre, ami tényleg véletlenül mindennek ellenáll, az nagyon komoly fejtörést fog okozni a jövőben. Egyre több a kórházi fertőzés, nem csak itt, nem csak most, talán a világon is. Mióta és miért? A kórházi fertőzés egy nagyon összetett, nagyon sok gyökerű problémakör. Talán azt lehet mondani, hogy a fertőző betegségek összességének egyik legjobban kutatott területe ez.
nagyon sok szakterület foglalkozik a kórházi fertőzésekkel, illetve ahogy a hivatalos nyelv nevezi őket, az egészségüggyel összefüggésben, az egészségügyi ellátással összefüggésben megjelenő fertőzésekkel. Ez talán azért fontos hangsúlyozni, mert nem csak a kórház épületében, hanem rendelőintézetben, házi orvosi rendelőben, mentőautóban, bárhol, ugye? Vagy akár a hosszú távú ellátást nyújtó szociális intézményekben, tehát bárhol, ahol intézményi körülmények között kezelnek pácienseket, ezek előfordulhatnak. A gyakoriság megítélése tekintetében talán két dolog nagyon fontos. Az első az, hogy mindannyian ugyanazt értsük az alatt, hogy mi is a egészségügyi ellátással összefüggésben megjelenő fertőzés. Ezt az Európai Betegség Megelőzési és Járványügyi Központ, az ECDC nevű EU-s szervezet egy hivatalos európai definícióval illeti, és mindazon fertőzéseket ilyen természetű fertőzéseknek tekintünk, ami például a kórházba kerülést követő 48 órán túl jelenik meg tünetek formájában, és olyan kórokozó okozza, amelynek a lappangási ideje rövidebb, mint ez a 48 óra. Nyilván az a definíció magyarázata, hogy nem a testében vitte be a kórokozót, hanem ott kapta meg. Annál is inkább, mert a behurcolt fertőzések is nagyon komoly problémát jelentenek az egészségügyi ellátórendszerben, főleg a légúti fertőzések okoznak ilyen tekintetben komoly kérdőjeleket. De ha már tudjuk a definíciót, és nyilván itt a 48 óra tekintetében ez egy mesterségesen meghúzott határ. Nehéz azt mondani, hogy a 48 és feledik órában megjelenő tünet, akkor az most behurcolt vagy sem. Nyilván valahol meg kellett szabni a definíciónak a határát, viszont innentől kezdődően már, ha erre rá tudunk építeni egy jelentési rendszert, nyomonkövetési rendszert, akkor már nagyon konkrét és egyértelmű képet kapunk arról, hogy a gyakorisága milyen ezeknek a fertőzéseknek. Minden túlzás nélkül állíthatom, hogy Magyarországon ez a jelentési rendszer az Európai Unió tagországai közül a legszigorúbbak közé tartozik. Minden kórház minden ilyen típusú fertőzést rögzít és a hatóságok felé jelent, tehát ezekről nagyon naprakész adataink állnak rendelkezésre. És aztán ezt európai viszonylatban is összegezzük. Az a megállapítás, hogy egyre gyakoribbak a kórházi fertőzések, ez világszerte igaz. Ezzel párhuzamosan viszont az Európai Unió területén már néhány éve egy folyamatos csökkenés tapasztalható. Hogy konkrét számokat is idézzek, az Európai Unióban a már említett ECDC nevű szervezet tavaly publikált jelentése szerint nagyjából 5,5-5,6% ezen fertőzések megjelenésének a gyakorisága. Magyarországon ez 4,0 környékén van, tehát viszonylag jelentősen egyébként az EU átlag alatt vagyunk, de a teljes Európai Unió területén a szórása ennek a tartománynak nem nagyon nagy. Tehát durván 3,5-től 8,5-9%-ig az egyes tagországoknak ez a gyakorisági értéke, ami viszont probléma világszerte, és itt akkor utalnék a rezisztens antibiotikum problémára is, hogy a fejlődő országoknak hívott térségekben ez a kórházi fertőzési gyakoriság meghaladhatja 25%-ot is. És ha tegyük fel, abban a szituációban keletkezik egy ellenálló baktérium, és az útra kél, akkor az más térségekben is problémához fog vezetni. Tehát a kórházi fertőzéseket elsősorban nem a higiénés körülmények hiányosságai, hanem az antibiotikumoknak ellenálló baktériumok okozzák? Ez az állítás? Nagyon örülök a felvetésnek, annál is inkább, hogy megint talán akkor ennek révén tudom hangsúlyozni, hogy mennyire sok oka van a kórházi fertőzés kialakulásának. A higiéné, amit általánosságban talán a hallgatók úgy fordítanak le maguknak, hogy a tisztaság, vagy fertőtlenítés, az egy szegmens. Hozzátartozik ezentúl az okaihoz a kórházi fertőzések kialakulásának az, hogy aki kórházba kerül, akár az elsődleges betegsége, vagy valamilyen társbetegsége miatt egész egyszerűen fogékonyabb
mert az immunrendszere nem annyira erős, fogékonyabb bizonyos fertőzések kialakulására. Az is fogékonyabbá teszi a kórházba került embereket fertőzések létrejöttére, hogy ott velük különböző beavatkozásokat végeznek. Tehát megműtik őket, lélegeztetőgépre kerülnek adott esetben, vagy mondjuk katétert kell viselniük valamennyi ideig. Tehát az a védőburok, ami természetes állapotban övezi a testünket, az megsérülhet akár mondjuk egy sebészeti beavatkozás során, és ez nem hiba, hanem ez maga a sebészeti beavatkozás, ami mondjuk a bőrünk folytonosságát megszakítja. Ez megint a fogékonyságot növeli. És ilyenkor, ha van egy nagyon ellenálló kórokozó, akkor abból probléma lehet. Sőt, vannak olyan baktériumok, amelyek egyébként természetes állapotban velünk élnek, ezek az úgynevezett normál flóránknak a részei, ilyenek élnek a bőrünkön, élnek a beleinkben, és nem okoznak megbetegedést. De egy fogékonnyá váló személy esetében a nem kórokozó baktérium is válhat kórokozóvá. És ezeket hívjuk opportunista fertőzéseknek. Időnként hallunk a médiában kicsit talán erőteljesen megfogalmazott húsevő baktériumfertőzésekről, amelyek egyébként a kifejezés nagyon súlyos, maga a megbetegedés lefolyása is egyébként tud súlyos lenni. Hogy lehet a közelmúltban egy ózdi családapa ebbe halt bele? Viszont azt is látni kell, hogy ezek egyébként gyakran normál állapotban velünk élő baktériumoknak arra fogékony szervezetet megfertőző képességéből jönnek létre, nem pedig amiatt, mert mondjuk nem volt megfelelő a tisztaság vagy a készfertőtlenítés. És talán, ha még egy dolgot megenged, amit hangsúlyozni szeretnék, ez szintén a már hivatkozott európai hatóságnak a jelentéséből derül ki, hogy ebben a térségben az az átlagosan 5,5%-os gyakorisággal megjelenő fertőzések körülbelül 50-70%-a nem megelőzhető. És ez éppen abból fakad, hogy például olyan törzsek okozzák, amelyek nem reagálnak az eszközeinkre. Akkor mit lehet tenni? Ha mit lehet tenni kérdés legalább annyira összetett választ igényel, mint hogy mi okozza ezt a területet. Általánosságban úgy szoktuk összefoglalni a választ erre a kérdésre, hogy szükség van úgynevezett infekciókontroll intézkedésekre. Ezek azt jelentik, hogy igyekezzünk megelőzni és gátat szabni a terjedésének, tehát annak a szegmensnek az arányát csökkentsük, ami megelőzhető, és notabene az a tény, hogy akár 3/4 is nem megelőzhető a kórházi fertőzéseknek, az abból a szempontból nem feltétlenül rossz hír, hogy ez így elsőre soknak tűnik, de ez egyben azt is jelenti, hogy a megelőzhetőeknek az arányát az intézkedésekkel nagyon nagy mértékben sikerül csökkenteni. A másik fele az intézkedéseknek, az pedig az úgynevezett felelős antibiotikum alkalmazásnak az eljárásrendje. Ezt az angol száz nomenklatúra antibiotikum stewardship kifejezéssel illeti. Ez a fajta szemlélet az Európai Unióban durván olyan 5-6 éve lett egyeduralkodó, és például Magyarországon is kötelező érvényű. Tehát egyszerre kell minden egyes intézményben a megelőzésnek egy komplex eljárásrendjét alkalmazni, ebbe beletartozik a takarítás, a kézhigiéné, a fertőzött betegeknek az egymástól való izolálása, elkülönítése, beletartozik az egyszerhasználatos eszközöknek az alkalmazása, az egyszerhasználatos védőeszközöknek az alkalmazása, gumikesztyű, maszk, fejfedő és így tovább, egyszerhasználatos műtéti kiegészítő eszközöknek az alkalmazása, és emellett az antibiotikumoknak a programozott alkalmazása, fölírása, és csak abban az esetben való alkalmazása, amikor azokra szükség van. A helyes antibiotikum használatnak a részleteit nem értem. Én még magyarul kevesebbet? Nem feltétlenül kevesebbet, inkább az antibiotikumokkal kapcsolatban a fő kérdés az szokott lenni, hogy melyik típusú baktériumra hat.
És ebben az értelemben szokott egy talán közkeletű félreértés élni a lakosságban is, melyek értelmében vannak erős és kevésbé erős antibiotikumok. Ez a szóhasználat a szó hagyományos értelmében nem fedi az antibiotikumoknak a hatástani működését. Az ő esetükben azt tudjuk megmondani, hogy egyszerűen fogalmazva hányféle baktérium ellen működnek. És ilyen értelemben vannak olyanok, amelyek nagyon sokféle baktérium ellen jók, ezeket széles spektrumú antibiotikumoknak nevezzük, és vannak olyanok, amik csak néhány ellen, de azok ellen nagyon jó hatásfokkal célzottan tudnak Nyilván működni. Akkor tudni kell, hogy a beteg szervezetében melyik baktérium Pontosan van jelen. Van. És ez a már említett antibiotikum stewardship program, ami, mint már utaltam rá, nálunk is már évek óta kötelező, arról szól, hogyha mondjuk kórházba kerül egy páciens, és ő fertőzés jeleit mutatja, nem is feltétlenül tünetek szintjén, hanem mondjuk a laboratórium eredményei arra utalnak, akkor 48 órán belül el kell végezni azt a laboratóriumi vizsgálatot, ami egy tenyésztést jelent, hogy azonosítsuk, hogy milyen baktérium okozta a fertőzést. Ki az ellenség, milyen fegyver kell ellene. Így van. És amíg, főleg, hogyha tünetekkel járó páciensünk van, amíg nem tudjuk, hogy ki az ellenfél, addig használhatunk széles spektrumú antibiotikumot, tehát lőhetünk mindennel, amink van, de amint tudjuk, hogy az ellenfelünk mire érzékeny, abban a pillanatban váltani szükséges, és szűkítenünk kell ezt a spektrumot, amire lövünk, úgymond, mert így a maradék muníciónk nem fog további rezisztenciát eredményezni. Kevesebb golyószóró, több mesterlövészpuska. Igen, talán azt mondhatom, hogy az a mesterlövész hasonlat, ez a leghelyesebb, igen. Ehhez azonban már jelentkeznie kell a kórházi fertőzés tüneteinek a betegen, vagy jobb, hogyha már akkor tudják, hogy megfertőződött, amikor ő még nincs rosszul. Ez biztos kapacitás probléma is, rengeteg laborvizsgálatot feltételez, hogy mindenki, aki a kórházban fekszik, és egyébként nincs ilyen tünete, azt is teszteljék. Így van. A már említett nyomonkövetési rendszer, jelentési rendszer azért is nagyon hasznos, mert emiatt, vagy ennek nyomán egy rizikóbecslést tudunk végrehajtani, és egész egyszerűen azonosítani tudjuk azokat a szakterületeket például, ahol jelentősebb a veszélye annak, hogy ilyen fertőzések megtörténnek. Nyilván, ahol valamilyen konkrét beavatkozást végzünk a betegen, már hoztam erre példákat korábban, intenzív terápiás osztályokon, ahol tényleg nagyon súlyos állapotú, fogékony pácienseket ápolunk, ott ez a fajta gyakori laboratóriumi vizsgálat, ez elengedhetetlen, hiszen így már akkor tudjuk látni a fertőzésnek a jól mérhető jeleit, amikor az még mondjuk tünetet, lázat, egyéb tünetet nem okoz. És ilyen értelemben azonosítani tudjuk az érzékeny betegcsoportokat, és oda tudunk rájuk figyelni, hogy lehetőség szerint még a tünet megjelenése előtt tudjuk kezelni a problémát. Információnk szerint a belügyminisztériumban is készül egy rendelet a kórházi fertőzések megelőzéséről, talán már van egy rezisztencia térkép is, és lesz egy országos munkaszervezet ebben. A kórházi gyógyszerészek, általában a gyógyszerészek hogyan vesznek részt? A kórházak fenntartójaként működő országos kórházi főigazgatóság kapta azt a feladatot, hogy egyebek mellett ezzel a bizonyos felelős antibiotikum alkalmazás eljárásrenddel is foglalkozzon. Ebben a munkacsoportban veszünk részt kórházi gyógyszerészként mi is, és éppen azt a szakértelmet szeretnénk ebben a munkában hangsúlyozni és a magunk oldaláról hozzátenni, ami az adott gyógyszer hatóanyagnak a működéséről, annak sajátosságairól szól, vagyis, hogy az a bizonyos mesterlövész puska, az pontosan mire is alkalmas, hogyan célszerű ezt alkalmazni. Ilyenkor milyen az együttműködés az orvos, az ápoló személyzet és a kórházi gyógyszerész között? Feltételezem, érdekellentét nyilván nincs, hiszen mindannyian gyógyítani szeretnének, de nem biztos, hogy minden helyzetet ugyanúgy ítélik meg, illetve az sem, hogy a másiknak mekkora jogosítványa van beleavatkozni az egyik munkájába. Igen, ez a kérdés annál is inkább aktuális, mert ahogy utaltam rá az egyik előző kérdése kapcsán, a
klinikai munkakörben dolgozó gyógyszerészeknek az aránya az nagyon jelentős mértékben megnövekedett az elmúlt években, úgy, hogy például a mi egészségügyi rendszerünkben nem nagyon volt annak múltja, hogy egy betegellátó osztályon a viziteken részt vegyen gyógyszerész, a terápiás döntéshozatalban részt vegyen gyógyszerész. Ezt nevezhetjük talán a szervezeti kultúrában bekövetkező változást, ezt véghez kellett vinni, és amikor 7-8 évvel ezelőtt nekiálltunk hazánkban is ezt a változást gondozni, akkor ezzel kapcsolatban voltak kérdőjelek, de minden túlzás nélkül állíthatom, hogy mind az orvos kollégák, mind az ápoló kollégák meglátták és megértették azt, hogy az a fajta gyógyszer hatástani jártasság, amit a gyógyszerész hozzá tud tenni az ő munkájukhoz, az pontosan mit tesz hozzá a beteg jóllétéhez és gyógyulásához. Úgyhogy ilyen értelemben szerencsére azt mondhatom, hogy ilyen hatásköri természetű kérdőjelek, viták, vagy akár a döntések kapcsán bekövetkező polémiák olyan értelemben nincsenek, hogy az gátolja a munkát. Nagyon sokat tudnak segíteni viszont a szakmai típusú közös fejtegetések. A kórházi gyógyszerész, hogyha még mélyebben az aktív, személyes kontaktust is igénylő gyógyító munkába belefolyik, akkor beleszólhat majd, vagy akár már most beleszól olyan kérdésekbe, ami nem közvetlenül az ő szakterülete, de mégis fontos. Mondom, mire gondolok. A történelem különböző korszakaiban különböző kórháztípusokat találtak ki. Sok beteg egyetlen nagy korteremben, ennek is volt előnye, sok kicsi korterem, nyitott helyen, fedett helyen, szétszórva pavilonokban, stb. A koronavírus járvány is sokat tanított nekünk arról, hogy ezek az épületek mit szolgálnak, és mi a szerepük esetleg például a kórházi fertőzésekben. Ilyenben is tud véleményt nyilvánítani a gyógyszerész, hogy hogyan lehet megelőzni az intézményen belüli, az ellátórendszeren belüli fertőzéseket, hogy hogyan kellene kinéznie egy kórháznak, egy rendelőintézetnek? Talán kétfelé bontanám a választ. Egyik oldalról a kórházi és klinikai gyógyszerész egyre több olyan területen formál véleményt, ami nem szűken egy adott szakterület gyógyszeres terápiájáról szól. Hogy egy példát említsek erre, Spanyolországból indult útjára nagyjából 1,5 évvel ezelőtt az a tendencia, hogy a járóbeteg szakrendeléseken is kezdenek gyógyszerészeket alkalmazni. Ez például itt Budapesten a mi intézményünkben is már 7 féle szakrendelés esetében működik, és itt a gyógyszerész, ha megérkezik a beteg, áttekinti az ő terápiáit, és ha észlel egy olyan problémát, ami nem a szűk szakterületnek a sajátja, de rizikófaktor például a beteg számára, mondjuk egy szívelégtelenség esetében, vagy egy cukorbetegség esetében, akár életmóddal, vagy szövődményekkel kapcsolatos rizikó, például egy személyzeti probléma, akkor ezt jelzi a kezelőorvos és a páciens számára, és tulajdonképpen már tovább is irányítjuk őt, hogy az esetleges szövődményeket még idejében meg tudjuk előzni. A kérdésének a másik felére a válaszom, az pedig az, hogy valóban ezek a típusú építészeti döntések, ezek szinte korszakokat jelentettek az egészségügynek a fejlődésében. Jelen állás szerint egyre inkább azt látjuk, hogy az úgynevezett mátrix elrendezésű intézményi építészeti modell az, amit a korszerűnek gondolunk, amikor nem is feltétlenül beszélhetünk hagyományos értelemben vett kórházi osztályokról, úgy értve, hogy mondjuk a neurológiának vagy a belgyógyászatnak 15 kórterme van, hanem van valamennyi kórterme a kórháznak, és éppen a megjelenő beteg igényhez mérten allokálják ezeket bizonyos szakmákhoz. Amikor fertőző betegségekről beszélünk, a fertőző pácienseknek az elkülönítése az egy nagyon fontos eszköze a fertőzések elleni védekezésnek. Korábbi időszakokban utaltak arra, és volt olyan vélekedés, hogy ez a pavilonrendszerű elrendezés ez ilyen szempontból segíthet, hiszen fizikailag távol tudjuk helyezni a pácienseket egymástól.
Ugyanakkor a már említett egyszerhasználatos eszközök, a nagyon sokat fejlődött fertőtlenítési módszertanok, akár a levegő fertőtlenítésére alkalmas eszközöknek a térnyerése és hozzáférhetővé válása ezt már nem indokolja. Tehát sok esetben bőségesen elegendő, hogyha egy kórterem képezi azt az izolációs szigetet, ahol a fertőző beteg vagy betegek vannak. Ha ennyi dolga van, pláne ennyi dolga lesz a kórházi gyógyszerészeknek, van elég gyógyszerész, kórházi gyógyszerész ehhez? Ez két oldalú kérdés. Azt hiszem, hogy abban a tekintetben nem lehetünk elégedetlenek, hogy ha mondjuk az elmúlt 7-8 évnek a történetét nézzük Magyarországon, de akár Európában is, a kórházban dolgozó gyógyszerészeknek a száma növekszik. És a szám arányuk is növekszik az összes gyógyszerészi végzettséggel dolgozó kollega arányában. Ha azt a kérdést tesszük viszont föl, hogy mindazon feladatokhoz ez elegendő-e, amikről akár részben ma is beszéltünk, akkor viszont azt a választ kell adnunk, hogy még további bővülésre van szükség. És ilyen értelemben rendkívül fontos az, hogy a képzőhelyek, tehát az orvosegyetemek, a gyógyszerészi érdekképviselet és hivatásrendi kamara együtt dolgozzon annak érdekében, hogy próbáljuk meg előrevetíteni azt a létszámigényt, amivel majd szembe kell néznünk akár 6-7-8 év múlva, hiszen ha mi most bármilyen változást indítunk el az egyetemi képzésben, az minimum 5-6 év múlva fog számszerűsíthető előnyt hozni, vagy változást hozni, hiszen felmenő rendszerben tudjuk csak ezeket a változásokat létrehozni. Ráadásul a középiskolások irányában sem feltétlenül hátrány, hogyha láttatjuk, hogy miért is szép a mi szakmánk, hogy talán akkor őket is tudjuk arra ösztönözni, hogy minél inkább nagyobb számban válasszák ezt a szakterületet. Ha már forradalmi változások így a végére, a Semmelweis filmet látta már? Igen. Segítenek ezek a filmek rámutatni mindennek a fontosságára, amiről most is beszéltünk? Én azt gondolom, hogy igen, és tulajdonképpen minden olyan film, publikáció, cikk, infografika, bármi, ami tudományos igényességgel, de a szélesebb közvélemény számára fogyaszthatóan és nem túl tudományosan tállal fontos kérdéseket, legyen ez mondjuk a kézhigiénének a problématikája, legyen ez az eljárásrendek betartásának a fontossága, de legyen az akár, hogy egy másik nem túl régi példát hozzak, a Csernobil című sorozat, ami viszont a bizonyos veszélyeknek a megértését tudja segíteni, hogy a tévhitek ne árnyékolják be a megítélésünket bizonyos problémákkal szemben, vagy helyi értékén tudjuk kezelni bizonyos veszélyeket, például akár a kórházi fertőzést, vagy az atomenergiát, ezek mind-mind nagyon sokat tudnak segíteni. Ebben próbáltunk meg mi is segíteni. Most az Arénát hallották az Inforádióban. Süle András, az Európai Kórházi Gyógyszerészek Szövetségének elnöke, a Péterfi Sándor utcai kórház főgyógyszerésze volt a vendégünk. Köszönöm szépen, hogy eljött. Nagyon szépen köszönöm a meghívást. Az Arénát meghallgathatják az infostart.hu oldalon, és megnézhetik a YouTube-on. Ha tetszett a beszélgetés, iratkozzanak fel a YouTube csatornánkra. A műsor elkészítésében Módos Márton, Szécsi Ágnes, Illis László, Varga Mónika és Szabó Gergely segített. Én Herceg Zsolt vagyok. Köszönöm, hogy figyeltek ránk. A műsor támogatója a Hold. Nem csak vagyont, kockázatot is kezelünk 1994 óta.